Tudod, mi vigasztal most? Azért kérdezem, hogy tudod, mi vigasztal? Mert én nem tudom. Most valahogy nem jön rám vigaszt. Azt hittem, hogy rögtön rávágod a választ. Na jó van, akkor én elteszem magam most, aztán várok. El kellene menni zuhanyozni, ruhát kellene cserélni, meg kell inni egy sört. Ja. Ott egy kaszinó. Forgassuk meg a mai bevételünket. Ez igen. Ó, régen mennyi pénzt elcsesztem ilyen helyeken, te. Akkor kívülről megláttak. Holnap tudom kell dolgozni! Hey! Aztán kijöttem és rájöttem, hogy de még vagy 3 évvel tovább is kell dolgozni. Hát nem csak az én pénzemet, de még a kölcsönpénzt is elbuktam. Kamatos-tull! Édes Istenem! Oh. A régi kamionparkom lehetne, hallod? Ami pénzt én ott benne hagytam. De jó hír, hogy valaki gazdag lett ebből a pénzből. És azért ne legyünk irigyek, legyünk boldogok, hogy másnak jót tettünk. Igen. Ez így történt. Sziasztok! Itt vagyok Demjénen, ami Egerszalók mellett található. Itt töltöttünk el a feleségemmel egy kellemes wellness hétvégét. Érdekessége a helynek, hogy van itt egy nagyon szép barlangfürdő, amiről később fogok nektek mutatni majd képeket. A szomszédban található Egerszalók, aminek az érdekessége, hogy ott van a Saliris Hotel, és mellette van egy sódomb, ami Európában is egyedülálló. Na de ezekről majd később, hogy mi történt idehaza, vagy én mivel szoktam elütni az időt. Most menjünk Nyíregyházára, tehát Egernél vagyunk, elmegyünk Nyíregyházára, feleségemtől elbúcsúzok, és mehetünk ki Ausztriába, ahol vár ránk a kamion, és mondjuk úgy, hogy ahogy mi mondjuk, sofőrök, szopórollerra kerülünk, ugyanis, tehát most reggel, vasárnap reggel 7 órakor felkeltem, és holnap reggel le kell rakni Olaszországba magyarán. Kivezetek 1160 kilométert, halleluja, majd lemegyünk Velencébe, majd onnan még elmegyünk vasat rakodni, szóval ez csodálatosan indul ez a mutatvány. Ha van kedved eljönni velem egy hétre, találsz egy videótartalmat, dőljél hátra és tarts vele. Meg is érkeztem Dornbirnbe, 1 óra 26 van, tehát ha nem téved az emlékezetem, valahogy reggel 9 órakor kezdtük a felvételt. A következő a történet, tehát megtankoltam, felvettem a pótkocsit, papír ilyenkor ki van készítve, el van mondva, hogy mi a történet, mit kell csináljak, itt a Via Card. Igazából nagyon alapból kapkodnunk nem kellene, hiszen lemegyünk Velence környékére, le kell pakolni, és azt mondták, hogy délelőtt, figyelj, ha délután fogok lerakodni, nincsen semmi különös. Annyi, hogy tudom, hogy 99%-ban mi a visszarakó, az pedig vas. Így a pótkocsin leellenőriztem a csúszásgátlót, spanifereket 20 darab legyen nálam, élvédőket, ez mind-mind megvan. Most pedig mehetünk lefelé, valamennyire Bundesen is fogunk menni. Ebből most, mivel nem láttok semmit, az a szép, ugye a tó mellett, torony ki a vízből, hát éjszaka, és akkor startolhatunk. Mennyire vagyok fáradt egyáltalán? Lekapogjuk. Kiveszik belőlem rögtön az erőt, hogy a wellness hétvége
hatása elmenjen. Egyelőre itt a cuccok be vannak dobálva, amennyire lehetett gyorsan elpakoltam, kocsit letettem, megtankolva meg vagyunk, menetlevél megírva, CMR felvéve, nagyon fontos, rettenetesen fontos, fogom mondani folyamatosan, CMR, mivel transzkónás CMR, én nem transzkónás vagyok, a bélyegzőt rá kell tenni. Ha nincs bélyegzőt, rá kell írni a cég adatokat. Olaszországban 4000-4500 euró helyszíni bírság jár érte, járhat érte, úgyhogy erre vigyázzatok, a kollégátéként megbüntették, ezért tudom pontosan az összeget. Na, irány Itália. Ahogy mondják, addig megyünk, ameddig tudunk. Hóláncot mikor célszerű feltenni? Nézd, ez még nem az a helyzet, amikor fel kellene tenni. Viszont, hogyha ez le fog fagyni, akkor ott véget ért már a mutatvány, addig még ezt nem takarítják itt sehova. Ez nem az a ez nem az a környék, ahol nagyon kellene ezt erőltetni. Ha pedig hóláncolni kell, mivel van nálunk ugye elindulás segítő, ez nagyon fontos, hát én nem fogom feltenni a hóláncot. A hólánc megléte kötelező, ahol pedig kérik, hát ott fel kell tenni, az lassan az a pillanat lesz, igen. Ez még friss hó. Egy darabig. És mint láthatjátok, hát Ausztriában azért itt is megküzdködnek a hótakarítással. Lehet, hogy nem tudják többen, hogy személyautóra a hólánc megléte Ausztriában kötelező. Ezt tudjátok, hogy az legyen meg, ugyanaz igaz, hogy a kamionra is. Hát egyelőre küzdök vele, legalább jó lenne most már mindegy, azt rá tudjuk, hogy elszálltak a reményeink, tehát hogy visszarakodni, azzal nem is foglalkozok. Egyáltalán, hogy eljutunk-e most a lerakóig, itt az a kérdés. Az a baj, hogy tehát ugye mi nem a Brenneren fogunk átmenni. Mi egy Bundesúton megyünk át, ami hát amelyik végiglejtő. Nem tudom, hogy az olasz oldalon mikor kezdődik igazából a nyár. Ugye van egy ilyen egész komoly váltás. Elég hülyén hangzik, hogy tényleg egy pár kilométer alatt szinte megszűnt teljesen a hó, és tudsz haladni. De ebben is tapasztalatom, hogy ez mikor következik be. Láthatod az utat, tehát az út az lényegében megszűnt, hogy hol vannak a nyomok. Hólánc még nem volt kitéve. Itt majd az a bizonyos Bundesút, hogy letérünk a pályára, az még 23 km, ott lesz a kérdés, hogy tudunk-e menni, ha nem. Hát akkor véget ért a mutatvány, és ha letakarították az utat, akkor megyünk. Akkor meg kiírnom kell egy üzenetet ugye a magyar irányítónak, hogy nézd, ez és ez van. Mielőtt belemennék ugye a hóba, már belassítok. Mert nem tudhatom, hogy van-e jég alatta, vagy nincs jég alatta. Ha van jég alatta, akkor azon te nem állsz meg. És az a baj, hogy főleg lefelé megyünk. Úgyhogy csak gurítom, és időben kezdek fékezni. Figyelj, lehet, hogy vannak bátrabbak, mindenki úgy közlekedik, ahogy tud. Jön is mögöttem valami teherautó, hát megpróbálom belőni úgy nagyjából az utat, hogy valahogy úgy elférjünk. Hát most érted? Kapcsolom neki egy világítást, most ez hol az út? Mit tudom, én azt tudom, hogy kétsávos vagy nem. Haladjál. Hát neki valószínűleg téli gumija van. Az ilyen kis tehernek ugye azért haladnia kell. Én pedig itt elevickélek magamnak. Mert nagyon sokan kérdeztétek, hogy mi van ilyenkor. Figyelj,
Vannak azok az állatok, nem tudok rá mit mondani, mint ugye most volt múltkor egy kép, hogy a Waberers-es kamion, tehát nem lehetett látni, hófal, mindenfelé, és akkor beborult az árokba. Tehát van egy pont, amikor azt mondod, hogy köszönöm szépen, finish, vége, ezt te döntöd el. Ha te most erre azt mondod, hogy vége, akkor feküdjél le. Inkább feküdjél le. Neki ne érjél oda időre, de érjél oda. Nincsen beleborulsz az árokba, és ott kezdődik a mutatva, hogy 2, 3, 4, 5 ezer euró a kiszedés onnan. Lehet, hogy csináltál egy büdös nagy árukárt, és ott vagy csináltál 6 milliós kárt. Figyelj, nem ér oda az áru. Egy telefon a speditőrnek, sorry, tél van. Jó, gyere holnap, boom. És akkor mi történt? Semmi. Feladtad a nagy büszkeségedet, hogy úristen. Mert van az az ember, aki annyira büszke, hogy ő már pedig bebizonyítja. Én nem akarom bebizonyítani. Itt van. Gurulgatok itt 40-nel. Az első megcsúszásnál pedig elköszöntünk és kiállhatunk a parkolóban. Most itt a probléma a következő lett. Ugye van az a bizonyos nagy emelkedő. Nagyon régen felvettem a zenésen. Hát azon nem megyek fel. Azon ott akkor meg kell láncolni. De hát, hogy mondják az öregek, és én is osztom a véleményüket, amikor láncolni kell, feküdjél le. Annyira nem sietünk. Az az emelkedő azért az elég izzasztós. Tehát figyelj, az úgy megy felfelé, nem tudom hány százalékos, talán 9 vagy 10%-os emelkedő. Hát figyelj, mindjárt kiderül, és akkor mondom nektek, szerintem oda nem. Megint pillanatokat úgy lássuk itt a hó. Ez egy ilyen érdekes kiruccanás lesz. Hát figyelj, előtte van egy beugró. Fáradt nem vagyok, figyelj, igen, a fáradtságra térünk ki. Miért nem vagyok fáradt? Azért, mert hát gondolom egyszer a wellness, nyugalom, stb. Tehát nem vagyok úgy, tehát nem stresszes a napom. Viszont ha most megállnék egy 45-ösre és lefeküdnék, ott vége. Utána viszont már nagyon kényszenvedés lesz, tehát nem is akarok lefeküdni, hanem hát valamivel elütöm az időt. Kiszállok, kicsit hógolyózok, vagy tényleg nem tudom, de hát ilyenkor nem szabad lefeküdni. Fűtés 22-23 fokon mocorog. Hát meg egyenlőre az adrenalin, az tartja az emberben a lelket. Ez a másik, amilyen nem is nagyon akarok versenyezni senkivel, nem is szokásom egyébként. Autópályán elmegyek még, de hova? Őszintén, mit csinálsz ezen? Semmi. Jó tanácsként mondogatom. Van, aki megijed ettől a hótól. Nézd, én kezdőként nem ajánlom, hogy télen kezd el. Mert nem jó így csavarni a kormányból a vizet, úgy izzadsz, azért annyira nem kell, látod, lazán fogod, mész. Aztán én ilyenkor jobban félek a szembelévőtől, tehát ahogy egy idióta jöjjön velem szembe, tudod? Hát őszintén szkeptikus vagyok, és csak ott van. Aha. Akkor itt van. Itt az úriember, akkor megállunk mi és megnézzük, hogy mit csinál. Hát nem tudom. Hát itt nem megyünk fel, akkor... Aha. Fő, ombre! Azt nem mondta, hogy láncolunk. De elkivette a kesztyűt. Oh, madre! Édes jó Isten! Hát felpattintja hamar egyébként az öreg. Elhiszed? Hát én nem vagyok annyira mágus. De szeretek hajnal 4 órakor első napon hóláncolni, a legjobb! Meggyújtom a derekamat, leállítom a gépkocsit. Csak azt nem tudom, hogy jött le az előbb a szembelévő, vágod? Mennyi idő feltenni? Hát hallod. Nem is azt, hogy mennyi idő alatt, megmondom, hogy baromira nincs hozzá kedvem, hogy feltegyem. Őszintén megmondom. Utána meg levenni. Hát itt már mindegy, ha menni kell. Úgy érzem azt, hogy semmi kedvem nincs a munkához. A viszonyom hiába van meg. Már szervezetem nem kívánja. Hát srácok, szégyen, nem hiszitek el, az osztrák 5 perc alatt tette fel a 2 hulláncot. Nekem többbe került feltenni az elindulás segítőt, én elindulás segítővel megyek.
mert hogy jött egy másik kamion, ő is full súlya volt. Megkérdeztem az osztrákot, hogy miért teszik fel, mondta, hogy 600 kg van rajta íja. Hát mondom, mindegy, én felteszem az elindulás segítőt. Ennél nem kér. Kicsit ugye előrébb gurulok vele, megnézem, hogy lenne essen. De ha a másik felment vele, mi is felmennénk, de hát biztos legyen rajta legalább ennyi. Hát őszintén nem tudom, hogy jöttek fel ezek, hogy hólánc nélkül, vagy legalábbis a másik srác. Na hát itt nem kéne elakadni. Itt vagyunk a toronynál, bár gyanítom, hogy nem sok mindent láttunk belőle. Ugye itt van mellettünk egy hatalmas tó, toronya a vízben, és továbbra is hólánc, ugye az fenn van. Hát nem veszem le most már addig, amíg egészen lenne mértünk. Majd amikor ugye eláll a havazás, valószínűleg szerintem félúton tartunk lefelé, akkor el fog állni, és majd ott leszedem. Egyébként néztem a többi kamion, senkinek nem volt fent hólánc, bár az van kiírva, hogy hólánc kötelező hóban és jeges úton. Oda lehet ilyenkor menni a toronyhoz, nincs benne semmi különösebb extra.
óra 31 van, lent vagyok már Olaszországban, itt szerencsére már nincsen hó, lehet gurulgatni. A Trento-Belluno útvonalon jövök. Ugye nem sarkosítunk és megyünk körbe Velence felé, hanem erre szoktunk járni. És végig ez szinte végig ez a 4 sávos út van. Most nincs kedvem taposni neki, ugye ez a 80-nal elgurulgatunk. Elmentünk ugye Egerszalók mellé Demjénre, ahol ugye kezdtük a videót, erről mindjárt jönnek nektek felvételek. Hát, hogy mi a véleményem, nézzétek! Ha oda szeretnél menni, én azt mondom neked, hogy a Saliris. Tehát a Saliris az Egerszalóki jobb. Miben? De nézd az, hogy hát lusta ilyenkor az ember, tehát a Salirisben fogod, beszállsz a liftbe, lemész és szinte beesel a vízbe. Ez így tök jó. Sokkal nagyobb volt az éttermi választék, nagyjából ebbe. A Demjéni Hotel az inkább csicsásabb, tényleg egy picit talán romantikusabb, szebb volt a szoba, de az, hogy le kell menni és elmész, most a 150 métert körülbelül gyalogolni, rengetegen voltak abban a kis termálfürdőben, ott, de főleg kint, a külső helyen nem is nagyon tudtunk fürödni, mert annyian voltak, belsőben, figyelj, csak mi voltunk, ketten, abból a szempontból jó volt. Bementünk a barlangfürdőbe, ott azért ugye elvész a tömeg, egynek jó volt, de én azt mondom nektek, hogy a második nap már, hát úgy voltunk vele, hogy jó, menjünk hazafelé. Ha lett volna egy harmadik nap, akkor talán untuk volna magunkat. Tudom nektek ajánlani, bár most így főszezonban, figyelj, én, hát a 2 napra, jó figyelj, kicsit több mint 150 000 forintba került ez. Ez ennyi. És hangsúlyozom, az utolsó szobát én foglaltam le erre az időszakra. Hát ez van, úgyhogy lássuk be, ez a főszezon. Ugye nyáron az ember nem nagyon vágyik az ilyen 38 fokos vízbe. Most igen. Most pedig ennek ennyi az ára, és kifizetik az emberek, mert hát ez van. Persze, hogy jól esik az embernek egy ilyen kis pihenés. Szóval nézzétek meg, hogy milyen volt a barlangfürdő, milyen volt a szoba. Remélem, hogy tetszett nektek a barlangfürdő. Most pedig megálltam itt egy tónál, egy kicsi pihenőt kiveszek, csinálok egy, hát nem mondanám, hogy reggelit, lassan inkább ebédet, hiszen kicsit késésben vagyunk. Ugye a hó azért elég rendesen megfogott minket. Nézzétek inkább a tájat, szóval a hó igen rendesen megfogott minket. Semmi probléma, igazából az se érdekel, megmondom az őszintét, hogyha holnap fogunk lerakodni. A lényeg, hogy nyugodtak legyünk. Ott áll fent a kamion, tehát itt vagyunk egy főút mellett, Trentónál vagyok. És hát a táj az önmagáért beszél.
Nagyon kapkodni nem kell, hiszen ebédidő lesz, ugye mangiare. Van, ahol 2 óra a pihenőidő. Itt az emberek haza is mennek, legtöbb esetben hazamennek, úgyhogy kirobban mindenki a cégtől. Egy felesleges kapkodnunk. De gondoltam, legalább itt egy pár ilyen útszakaszt felveszek nektek, hogy milyen a maga a cégkeresés, de ebben a cégben különösebb problémánk nincs, tehát voltam már, tudom hova kell menni. És amint ugye nagyjából üresek vagyunk, bejelentkezünk és közlöm, hogy jó, van még 1 óra hosszán már, de ezt ők tudják, és valószínűleg a vasat fogjuk megnyerni holnapra, tehát az azt jelenti, hogy kiveszünk mondjuk egy 11-es pihenőt, 12-t, és átállunk úgy hajnal 5-re. Átmegyünk, bejelentkezünk, megrakodunk, lezuhanyzunk, megvárjuk a milánói csúcsot, hogy véget érjen, és akkor mehetünk felfelé, és bízunk benne, hogy nem kapunk semmilyen svájci kontrollt holnap. Van-e hibám? Van. Hát van egyszer egy 2 heti 93 órám, azt ott megléptem, mert úgy hozta a helyzet, hogy meg kellett. Volt 2 munkaidő túllépésem, 15 óra 30 perc, az kifutott, tehát az kiment, az mind a 2 Angliába, hogy elérjem a kedvence parkolómat, az jól tettem, az jó volt. Ugye 28 napig. Ezeket én úgy szoktam, hogy felírom tőle egy füzetbe, és látom a dátum szerint, hogy mennyire vagyok sáros. Most talán 2 hibám van, tehát hát a svájcinál abból bele lehet futni 200 euróba, vagy hát frankba. És az árrögzítésre különösen figyelni kell, erről majd holnap fogok nektek beszélni, hogy a kollégámat megbüntették 700 frankra, úgyhogy aki vassal mászkál itt Svájcon keresztül, főleg Svájcon keresztül, ennek az lesz a lényege, azoknak megmutatom majd, hogy a svájci milyen rögzítést várt el a kollégától, úgyhogy tanulhatunk ismét a másik ember büntetéséből, hát nem mondhatnám, hogy hibájából, inkább a büntetéséből, mert a svájci az egy külön gondolkodásmódú. Na, mehetünk a céghez, félreálltam itt még egy fél órára, sőt 40 percre, mert fél 1-re értem ide és 1 órára, hát 1 óra 15 van. Hát ennyi, amikor az ember elfáradt, ez így elég volt. Hát tegnap reggel 9 órától egy kicsit azért ugyanitt fogok aludni, tehát lerakodtam ide-vissza, itt áldja meg az ég, ahogy van az egészet. Nem, mitök sehol. Itt elvágtak, itt ennyi lesz. Na, nézzük ezt a lerakodó helyet. És akkor ugye az a terv, hogy most hát ügyesen lerakodunk, legalább olyan 3-ig, ha végzek, az hajnal 2, pont jó is lesz. Hajnal 2-kor mondjuk elstartolunk innen, és akkor reggel 5-re, 6-ra ott vagyunk a felrakón, az úgy teljesen jó. Megpakolunk, le lehet zuhanyozni, utána elmegyünk vásárolni, és akkor mehetünk vámolni. Mostanában rengeteg vasat viszünk egyébként, tehát ez az. Csak ugye nem itt a bejárat, hanem egyel odébb. Egyszer voltam itt. Elvileg nyílik automatán, hanem akkor kiszállok, becsengedek. Csak itt a sarkon kell, ide betolunk, kihozza a brekit,
kiszedem neki, és akkor ennyi volt a... ugye jó ég ágyuk meg ide, aztán ez most nagyon derekom. És ide beállunk, és ennyi volt a mai napi mutatvány, holnap folytatjuk. Jó reggelt, kedv van! Megálltam itt egy bevásárlónak a parkolójába. El tudtam menni shoppingolni. Látom, beállt menni két magtár transzos kolléga. Gondolom borították a búzát vagy kukoricát. Hát az a büdös nagy helyzet, hogy szarság van. Ez már csak egy ilyen sport. Sajnos menni kell haza. Egyre jobban fáj a derekam. Ugye van alattam egy ilyen ülőpárna, tehát ez, amit korábban mutattam, valamennyire jó, mert nem fix az embernek a dereka, de sokáig nem bír rajta ülni az ember. Úgyhogy az fog történni, valahogy összeszenvedjük ezt a mai napot, ezt a vasat, ráadásul így kötni kell, az elszétfelelhetetlenség, tehát ezt nem tudom. Az a baj, tudod, hogy járni tudok. Még a fekvés is megy. Most az üléssel van probléma, és a hajlással. Ugye hajlás, emelés, húzás, hát nem tudom, hogy fogom megkötni az árut, vagy könnyezek közben. Kamionozás, előnye, hátránya, annyian kértétek az előnyét, hátrányát, hát hála Józsefnek belefutok. Itt van nektek előny, hátrány. Nem tudsz vele mit, nem, tehát ha fáj valami, úgy nem lehet dolgozni, hogy sziszeg az ember vezetés közben, hát nem élvezem az életet, nem élvezem, nem a vezetést. Még egyszer mondom, ne hallgassál rám, komolyan ne hallgassál rám, ez a derék problémád, de majd rájössz, hogy szarabb, mint egy fogfájás, hidd el nekem, össze magad. Amikor nem találod a helyed a világban, és hidd el nekem, ilyenkor nem az érdekel, hogy mennyire fog kijönni ez a hónapot, hogy nullás vagy mínuszos pont az egészen ember. Hát ne fájjon a derekad, ha tudjál egyáltalán létezni. Pénzt majd keresünk másképp, és ezért mondtam, hogy befejezem nyáron. Ez az egy, ami 1000 millió 1%, ebben senki nem tud eltántorítani. Nem tudsz olyat mondani, nem érdekel. Egyszerűen ezt meg akarom oldani, mert van egy probléma, és az, hogy odázzuk, és halogatjuk, és ez ugye a pozitív látásmód, van egy probléma, old meg. Az nem megoldás, hogy futkorászunk az orvoshoz, meg fájdalomcsillapítón élünk, meg minden szar kiegészítőt használunk, az nem megoldás. Az egy kisegítő lehetőség, de nem megoldás. Fél hét van, mindjárt megérkezünk a felrakó helyünkre, amit megnéztem Google térképen, és hát főleg az ilyen hegyvidékes helyeket én meg szoktam nézni. Nem tudom, hogy vagytok vele, én mindig megnézem azt, hogy más sofőrök, ide látogató emberek mit írnak a cégről, és az egyik olasz sofőr, köszönjük neki szépen, leírta, hogy ne itt az útvonal mentén, tehát az a cím, ami meg van adva, az rossz, hanem hogy kell ide bemenni. Óriási segítség, tehát ez nagyon jó, hogy az interneten tudjuk így egymást segíteni. Szóval neked is, ha van infód egy cégről, azon kívül, hogy odaírod, hogy menjenek a jó édes anyjukba, ez nem segítség. Maximum felstresszeled a másikat, ha van hasznos infód, lehet ott parkolni, vagy zuhanyozni, vagy bármi. Egész nyugodtan értékeljétek így a cégeket. Fölösleges szöveget szerintem kár oda tenni, hogy most milyen paraszt volt a targoncás, vagy akárki, mert azért mindenkinek van rossz napja. Hát ezt a céget elég jó leértékelték, bár én vasas céget nem nagyon szoktam látni, hogy annyira felértékelnek, mert a sofőrök nem szeretnek vasat rakodni. Miért? Mert kötni kell. Na, itt kimegyünk. Igen, és ez a Cellero vezető. 2 kilométerre vagyunk, és elvileg. Ez a főút. Nekem az van megad, hogy 24 szám, és a navigáció ide is hozza. Most pisloghatnék, hogy a francba kell ide bemenni, ha nem lenne ez a netes megoldás. Mert itt van igazából a cég, és mögötte van az én cégem. A cím az valahova ide, ahol van ez a világítós tábla, idehozza. Na, ugye ilyenkor kezdődik a káromkodás, hogy te hülye. De mivel itt az internet kolléga segített, így köszönjük szépen.
már is tudjuk, hogy hol a bejárat. Az kár, hogy nem írják oda, hogy hány órakor. Ez a cégeknek olyan felelőtlenség, nyugodtan, nem is az, hogy a vevőknek, de legalább a kamionosoknak, hogy hányra menjen oda a marhája. Mert most 8-kor nyit például, ide vánszorogtam fél hétre. Érted? A saját cége is nem ad róla ki infót olyan. Leszarom stílusok sokszor az emberek. Ez a Google értékelés pedig, halljátok, kérdeztétek ezt a lecsíkot, majd arról beszélek. Tudod, mi volt az első? Nyíregyházán. Nem az, hogy ki miért, mit árul, meg mennyire adja, pont nem érdekel. Az, hogy mi volt a cégről a vélemény. Megnéztem, legnagyobb értékeléssel rendelkezik, megolvastam a véleményeket, bum, már mentem is, bizalom megvolt. Kicsit lehet, hogy birka gondolkodásmód is, de viszont oda mentem, és tényleg ez fogadott engem is. Megoldottuk a problémát, kedvesek voltak, ennél több nem is kell. Ugye ezek jók, én éttermet is így szoktam keresni, és most már cégeknél is elkezdtük, hogy nézegetjük így az adatlapot. Hát, írogassatok, bőven lehet értékelni, és akkor elvileg itt. Hát van fent egy tábla, ha azt kiszúrod, akkor nem legyen a tarpán. Megnéztem itt a utcanézetben, egy 4 méteres híd van. Vagyok néz ki, ez a tábla nem lenne ott, azért izzadnék. Nem, az csak nehogy összeakadjon itt a pótletben ezzel a emelkedőn. Adok rá egy kis fényt. Ennél a cégnél még nem voltam. Bevettem közben még egy fájdalomcsillapítót, nagyon ellene vagyok ennek a fájdalomcsillapítózásnak. Úgy is vagyok vele, hogy figyelj, a jelenlegi életemet fel kell ahhoz adjam, ugye, hogy legyen jövőbeli életem. Minél jobban halogatja az ember, tényleg az a vége, hogy műtét. Én ezt nem akarok, én Isten ments, hogy műtét legyen. Végső esetben nem tudsz velem csinálni, persze. Mi? Nem egyenesen fel. Vannak mögöttük. Még én... Ennyi, fiam. Mert ilyen kulcsokkal nem láttam kiírva, hogy most én vagyok bamba. Itt ránézzünk, hogy hol is állunk most. Aha. Hatalmas az internetes dolog egyébként. Pillanatokat ránézem, mi oldas képen, és már is képbe vagy. A kollégáknak lehet mondani, hogy lehet parkolni. Hát nekem tennapra volt még 1 óra vezetés, mert olyan fáradt voltam, hogy örültem, hogy megállok. Kapu nyitva, elsők vagyunk, behátolunk. A magyar vállalkozó már kaparja az ajtót reggel 6 órakor, hogy nyissátok ki a céget, ember. Jöttem dolgozni. Információban nagyon nem láttak el minket. A WC van. Itt a mérleg, már pedig ha vasat rakodunk, akkor menni kell mérlegre is. Úgy látom, vannak bent, akkor ráállunk egyből a mérlegre. Olaszul ez Péza, kijönni, hogy Uffici. Mert ráállunk, legfeljebb leordítja az olasz hajókra, hogy minek álltál rá? Hungari se. No parlo italiano. Pardona. Hát megjöttünk. Na, ide jött egy ember, és akkor mondta, hogy menjek a 2-es, az olasz nyelv, ez nem az én világom. Ezt is elközöltem már egy párszor, akinek így kell élni Európába az életét, hogy mindenhol a mutogatás kitalál. Majd azt mondta, hogy Porte numero 2. Néztem, ugye onnan úgy nézett ki, mintha ez lenne. Mondom, itt? Hát nem láttam, hogy itt vasak vannak. Ezt nem... ilyen, tudod, ilyen... És akkor valaki azt mondja, hogy engem nem lehet eladni, hát engem se.
a lószart nem értek abban, amit mondom. És rossz úgy dolgozni, tudod? Most azt nem vágtam, hogy most előre, orra vagy háttal. Azt mondta, hogy itt lesz. De azt mondta, hát... Azt értettem, hogy azt mondta, hogy itt lesz. Általában tolatva kell bemenni. Ezért nézd meg befele orral. Hát jó van már. Hát. A kettes az oké. De most tényleg szerinted? Menjünk orra. Nem, hogy mutatja, jó. Köszi. Na látod? Szerinted, meg szerintem. Szerintem meg nem. Szerinted is? Fú, tanuljad a nyelvet. Becsülettel. Most ugye ilyenkor gondold mindig végig, ha nincs ott az ember például, te bemész orral, akkor neked esik, hogy vaffanculo, mindent mutogat, akkor te ezen felcseszed magad, akkor már szar a napod, mert hogy lehet ilyen, miért nem lehet így mondani, meg ő miért nem úgy mondta, meg amúgy mondta, és akkor mindenki hülye, persze mi sose vagyunk hülye. Mi? Nem, mi tökéletesek vagyunk. Kivétel én elismerem, hogy néha hülye vagyok. Például most már nem beszélek olaszul. Azt meg nem várhatom el, hogy ő beszéljen németül. Volt egyszer egy tanítványom, megkérdezte poénosan, hogy miért az olaszok nem beszélnek magyarul? Mondom, miért beszélnének? Hát azt jön ide. Mondom, igen, jól mondtad, te jössz ide. Akkor neked kell alkalmazkodni. Bár ez nem feltétlenül igaz mindig Európában. Van, hogy fordított eset van, nekünk kell alkalmazkodni bizonyos dolgokhoz, de hát nem is az a lényeg. Másképp fogalmazok, mindig neked kell alkalmazkodni. Az már, hogy akkor inkább fejlődj a valóságot. Amúgy is ez a szakma néha mutogatásokról szól. Néha egy ujjas, néha több ujjas. Mikor mivel mutogat. Fiatal ember majd mondja, hogy meddig, de már sanszos akkor, hogy tetejét kell kinyissam. Integet, hogy menjek gyorsabban, akár bőgázzal is. És vinni. Megrakodok, ezt nem veszem fel, mert gerenda, vas, kötés mehet. Kell meg sírás közben, hogy fáj a derekam. Megyek árut rögzíteni. Hát ezt mutatom nektek érdekességképp, hogy ez a kamion, ez teljesen tiszta volt tegnap hajnalban, amikor elindultam. Ez egyetlen út. És csak úgy mutatom, hogy ilyen vastag sárréteg van rajta. Na de hát ez van. Ez ilyen a téli közlekedés. Na nézzük át az árurögzítést. Egyszer, ez kifejezetten a svájci miatt van. Úgymond össze lett pántolva az egész, bár ő úgy szeretné, hogy ez a három külön legyen pántolva, középen a középső három mondjuk, és a végében meg a másik három. Hát ennél ezt nem fogod tudni megoldani, úgyhogy így egybe rátettem azt. Azután jön egy leszorító kötés, utána még egy leszorító kötés, tehát amikor simán felülről. Ez lássuk be, igazából a középsőn semmit nem fog, felfelé nem fog leesni. Jó. Ezután jön egy hurkolás, ugye ez úgy néz ki, hogy oda van beakasztva, és ugye alul felül elviszem, alul visszahozom, és utána ugye oda be van téve. Oké. Ugyanez megcsinálva a másik oldalra, úgy is hívhatjuk, hogy U kötés, például a vastekercset szoktuk ugye így kötni, és akkor egyik oldalra is meg van húzva az áru.
a másik oldalra is, plusz még ugye felfele se tud eltávozni, elpárologni. Utána jön egy leszorító kötés. Na most itt jön a nehézség. Én ezekkel úgy vagyok, hogy erre szerintem tökéletes. Hát mondjon, aki tud, szívesen meghallgatom, mutassa be. Ez amikor ugye ide nem tesz. Az olasznak ezt mondhatod. Azt mit fog mondani, menj már kifelé a francba. Ezt fogja mondani, ott egy légüres tér. A svájci erre azt mondja, hogy hát az mehet előre? És nyelsz egy nagyot, hát mehet, van alatt egy csúszásgátló gumi, visszakérdez, mehet előre? Mehet. Mi fogja meg hátra? Itt legyél okos, domokos. Én úgy döntöttem, hogy legalább a látszat meg legyen, abba a drótba, ott egyszer befűzve, ott befűzve, vigyázva, hogy ugye az a vastag pánt az ne vágja el, hogy a látszat meg legyen, hogy örüljön. Mint tudjuk, sofőrök, ez nem fog előre elszállni. Ott van előtt a másik áru, mindegy, legyen rajta. Én így döntöttem, kíváncsi lennék, más hogyan oldja meg. Majd ugye ezt simán felülről megint összepántoltam, tehát 7-es spanifer. Ugyanennyi van elől, szintén ugyanaz, egy hátul összefogva, egy pántolás, egy leszorító, 2 leszorító, 3 leszorító, szintén pántolás, tehát itt elő és U kötés, hurkolás, tehát itt elő-hátul tettem, és akkor ott van az összekötés. Itt hagytam ugye egy másik spanifert, először külön akartam az egészet, rájöttem, hogy nekem annyi spaniferem nincs a mesébe, hogy 20-szal lekössem. Szóval így néz neki az én áru rögzítésem. Én nagyon szeretnék egyébként ebben fejlődni, hogy ki mit mond, mert lássuk be, hogy igaza van a rendőrnek, ha azt mondja, hogy mi fogja a középsőt. A csúszásgátló gumi, a homlokfal, meg a jóisten, meg én. De ezen kívül amúgy, hogy szoktuk ezt vinni, reálisan leszorító kötés ráteszed. Van, aki egyébként erre hátra egy, előre egy, ide egy. Megmutatnám nektek az olasz kamionokat, akkor pedig nem mennél az olasz kamionok mellett, mert egy darabot sem használ. Maximum van nekik egy ilyen merevítő betéve. Száraz plató, tehát nincs még ponyva sem.